Ladies and gentlemen, my dear friends, please allow me first to thank you all for your invitation to come here in this beautiful city of Budapest, in this proud capital city of the Hungarian nation. And while in Western Europe there is a lot of propaganda against Hungary, in the Flemish movement, in the movement of the patriots in Flanders, we have always had a lot of respect for Hungarians. We remember your brave anti-communist rebellion in 1956. We remember that it was you in 1989 who were the first to tear down this Iron Curtain. And today we watch with admiration your struggle to defend your identity and your borders. Kedves hölgyeim és uraim, először is köszönöm a meghívást, és nagyon örülök, hogy az önök gyönyörű fővárosában lehetek. A flamand mozgalom mindig is respektálta a magyarokat, és azt az erőfeszítést, amit a magyarság 1956-ban a szabadságért tett, és ugyanúgy 1989-ben, amikor megnyitotta a határokat, és a vasfüggöny leomlásához vezetett. So please never believe if they say that Hungary stands isolated. We stand with Hungary. We love Hungary, we support you, and we will always support Hungary. Soha ne higgyék azt. Jó. Soha ne higgyék azt, hogy Magyarország egyedül van, mert nincs Magyarország magára hagyva. Mi szeretjük Magyarországot, és együtt küzdünk, támogatjuk Magyarországot. It would be nice if you give a little bit shorter sentences so I can be more precise. I am a patriot. I love, of course, my own country, Flanders. Én egy patrióta vagyok, és szeretem Flamandriát, az én országomat, Flandriát. I don't like to be called a Belgian, but I am. And especially today, after the attacks in Paris, I have to tell you I am ashamed to be called a Belgian. Én nem vagyok belga, és nem szeretném, ha belgának hívnának, de a párizsi események után ma már szégyellem, hogy belga vagyok. Vagy belgának mondhatnának engem. Because today the situation in my country is a disaster. A hazámban egy katasztrofális állapot van. Brussels, the capital of Belgium, has become the capital city of Islamic terrorism in Europe. A Belgium fővárosa, Brüsszel, a terrorizmus fővárosává vált. The attacks in Paris were prepared in Brussels. The attack on the Thalys train was prepared in Brussels. And at this point, approximately 500 Islamic terrorists are fighting in Syria coming from Belgium. Gondolom értették nagyjából, tehát nem mindig hajszál pontosan fordítom, hogy a terrorizmus fővárosa Brüsszel, és hogy a párizsi borzalmas tetteket Belgiumban, Brüsszelben találták ki, ott tervezték ki, és amit még tudni kell, hogy sok migráns, sok 500-an harcolnak, 500 ember harcol az IS, az iszlám állam területén, az iszlám állam javára, akik mind Belgiumból származnak. Now, of course, you can imagine that these so-called Belgians do not really look like me. Ezek a belgák, úgynevezett belgák természetesen nem úgy néznek ki, mint én. We say, if those guys are Belgians, elephants can fly. Mi azt mondjuk, hogy ezek a belgák, akkor ezek az emberek belgák, akkor az elefántok tudnak repülni. Of course, these are all immigrants and people from immigrant descent. Ezek mind migránsok, és valamikori korábbi migránsok leszármazottai. We, the patriots, we have been warning for this situation for over 30 years. Mi a patrióták évtizedek óta figyelmeztetjük a
az embereket erre a veszélyre. I would like to look at some of the mistakes that have been made, so maybe that you can avoid the same mistakes. Szeretnék néhány veszélyre rámutatni, és néhány hibára rámutatni, annak érdekében, hogy remélhetőleg önök ezeket a hibákat nem fogják elkövetni. The first mistake that was made was allowing these foreigners into our country in the first place in such large numbers. Az első nagy hiba az volt, hogy ezeket a migránsokat beengedtük az országba ilyen hatalmas számban. In my hometown, which is Antwerp in the north, when I was a child, in a school with 100 children, there were 3 foreigners. Én Antwerpen közelében születtem és nőttem föl, és amikor egy gyermek voltam, akkor 3 gyermek volt 100 gyermekből nem flamand. 20 years later, when I was sending my children to that school, there were 30 foreigners out of 100 in that school. És 20 évvel később, amikor én a saját gyermekeimet küldtem már az iskolába, akkor 100 gyermekből már 30 gyermek volt nem flamand. And today, the same school in that hometown has 100% foreigners. És most ugyanabban az iskolában 100 gyermekből 100 idegen van. The Flemish people now are transporting their children towards schools outside of the city because only there it is still safe and you can get a decent education. És a flamand szülők a gyermekeiket a városon kívülre transportálják, küldik ki azért, mert ott van biztos iskola és jó iskolai nevelés, oktatás. Now I remind you, I'm 45 years old. This has taken only 30 years. This may seem long, but it isn't. So you are running out of time, just like we are. Én most 45 éves vagyok, és mindez 30 év leforgása alatt történt, tehát nehogy azt higgyék, hogy önöknek sok ideje van, mert ez nagyon rövid idő leforgása alatt történt meg. The second mistake was the attitude that our government adapted towards these foreigners. A második nagy hiba az volt, hogy a kormányaink hogyan viszonyultak ezekhez a külföldiekhez, bevándorlókhoz. A normal approach would have been to say, you come in our country, you adapt our rules, you speak our language, and you accept our culture. Normális körülmények között egy kormány úgy viselkedett volna, hogy a bevándorlóknak, a külföldről hozzánk érkezőknek azt mondja, hogy ti jöttetek ebbe az országba, tehát nektek kell a mi kultúránkat, a mi tradícióinkat és a mi törvényeinket tisztelni. Nektek kell hozzánk viszonyulni. But in Western Europe, we had what we call the Revolution of May 68. De Nyugat-Európában, ahogy mondjuk, az 1968-as forradalom miatt másképp alakult. This was kind of a rebellion of the left against all traditional values. Az 1968-as úgymond hippi forradalom az mind a konzervatív értékek elleni rebellió volt. So law and order, identity, tradition, it all was declared fascist and old-fashioned. Ismerjük, tehát a törvény, a tradíció, az mind konzervatív és fasiszta értéknek lett kikiáltva. A törvény tisztelete, a hagyományok, a tradíció az kvázi negatívként lett beállítva. So the result was that when Moroccans came into Flanders, the Flemish government was not telling them to speak our language. The government was hiring translators in Arabic to allow the Flemish to speak in Arabic with the Moroccans. Tehát amikor a marokkóiak bejöttek az országunkba, akkor nem azt mondta a kormányunk, hogy nektek meg kell tanulni a mi nyelvünket, hanem
Tolmácsokat fogadott, és arabul beszéltek az arabokhoz, és így kommunikáltak. Islam was not told to adapt to Europe. Islam was recognized, got money, and they were allowed to build a huge mosque in Brussels, which is, until today, run by Saudi Arabia. Tehát az iszlám támogatást élvezett olyannyira, hogy pénzt kaptak, mecseteket tudtak építeni, és Szaúd-Arábia nagyon komoly anyagi támogatást adott mecsetek építéséhez. Ja, és hogy ma is a szaúd-arábiaiak üzemeltetik ezeket a mecseteket. Now, we must understand that people coming from Morocco or Algeria, they come from a very primitive culture. Tudomásul kell venni, hogy akik Marokkóból vagy Algériából érkeznek, egy nagyon egyszerű, primitív kultúrából jönnek hozzánk. They will respect you if you show strength. Csak akkor respektálják a másikat, ha erőt látnak. If you show weakness, they say, we will take your country. Abban az esetben, ha gyöngeséget mutatunk, akkor ők tudomásul veszik, hogy ez egy lehetőség, átvesszük az országotokat. 20 years ago, I was told many times in the streets by young Moroccans, in 30 years, this country will be the country of Islam. 20 évvel ezelőtt sokszor mondták nekem fiatal marokkóiak, hogy én 30 év múlva figyeld csak meg, ez az ország iszlám ország lesz. I thought they were exaggerating. I must now admit they were right. Akkor azt hittem, hogy ők túloznak. Ma sajnos be kell lássam, hogy igazuk volt. Another mistake we made is the laxism by our juridical system and by the police forces. Újabb hiba, amit elkövettünk, a jogi hozzáállás, a másik pedig a rendőrségi hozzáállás a bevándorlókhoz. Lazaság, lexizmus, lazaság, ugye? Megengedés, lazaság, igen. Tehát nem tolerancia, lazaság, lexizmus, az lagymatag. The first thing these young Moroccans did wrong in our country was starting crime against Flemish people. So burglaries, muggings, theft, all kind of ordinary crime, that's what they did. Az első dolog, amit a marokkóiak elkezdtek csinálni, a kriminalitás, kirablása az embereknek, zsebelés, kifosztás, kirablás, és az elsősorban a flamandokat rabolták ki. Normally, it is the task of the police to catch the perpetrators and then of the justice system to punish them. Normális körülmények között a rendőrség dolga, hogy az elkövetőket elfogja, és a bíróság dolga, hogy elítélje ezeket az elkövetőket. Now, in Western Europe, these criminals, they were declared victims of social inequality. Nyugat-Európában ezeket az embereket áldozatoknak, márpedig a szociális körülményekből eredő áldozatoknak deklarálták, amit mi is ismerünk. And then they saw this strange thing. The policemen taking the criminals, well, the policemen were always white, the criminals were always North Africans, so the conclusion was the police is racist. Mivel a rendőrség, aki elkapta a bűnözőket, a fehérbőrű, az elkövetők pedig arabok voltak, ezért előbb-utóbb kikiáltották, hogy a rendőrség rasszista. I would like to give you one example. His name is Ahmed Dahmani. He is 26 years old. He lives in Brussels. And he was convicted in March for spending 20 months in jail for heavy crime.
Egy példát szeretnék mondani. Ahmed Dahmani, 26 éves ember, aki 20 hónapot töltött börtönben különféle büntettek miatt. So normally, today, he should have been in jail. Tehát most még ő neki börtönben kéne lennie. Ez most márciusban volt. Ez most márciusban ítélték el. Now what did the Belgian justice? They left him free. He could walk. Tehát márciusban ítélték el 20 hónap börtönre, és ahelyett, hogy bebörtönözték volna, szabadon engedték őt. So he was able to plan the terrorist attacks in Paris, take part in it, and now he is in jail, but 130 innocent Europeans have died. Ő meg tudta tenni, hogy a párizsi, ezáltal, hogy nem börtönözték be, a párizsi borzalmakat megtervezze, a terrorista támadást kivitelezze, és most már börtönben van, de 130 ember meghalt. Tehát az egy fontos dolog, hogy egy 3 éves szabadságvesztés fölött van csak letöltendő börtönbüntetés Belgiumban. Tehát 20 hónapot kapott, de hát ez 3 év alatt van, ezért nem kellett letöltenie. Tehát aki 3 év... We did not understand that if he was judged for 20 years, then 20 months, then why is he not in jail? Because I saw that your country has a law that only after 3 years can be put into jail. Tehát amit Tamás mondott, hogy az a belga törvény, hogyha 3 év alatti börtönbüntetést kap valaki, akkor nem kell leülnie, nem kell bevonulnia a börtönbe. És mivel csak 20 hónapot kapott ez az illető, ezért az ítélet után, az ítélet hirdetés után elsétálhatott. Okay. Upon this disaster comes now the asylum invasion. Ezután pedig most jön az azilum invázió. Most of them want to go to Germany, but Belgium gets its part. This year, probably 35,000 asylum seekers who will have the right to bring their families later on. So we are looking at more 200,000 foreigners coming in every year. Ezután jön tehát az azilum kérők problémája. A legtöbben Németországba kívánnak letelepedni, vagy azilumot kapni, de a belga államban 35 000 ember került most, migráns került be, és ha az úgynevezett családegyesítést figyelembe vesszük, ami egy törvény, jelenleg a jogilag egy eljárás az Európai Unión belül, akkor ez nem 35 000, hanem később majd, ha a családjukat maguk után hozzák, 200 000 embert jelent egy évben. I think a politician as Frau Merkel, who has caused this disaster, should not be in government, she should be in jail as traitor of our people, as traitor of our country, and as traitor of Europe. Az a véleményem, hogy Angela Merkel kancellárnő nem az országa kormányában, annak élén kéne, hogy legyen, hanem el kéne őt ítélni, mint hazaárulót, mint Európa árulóját, és be kéne őt börtönözni. Minősített hazaárulást említenek itt. Yeah. Yeah. Now, one can wonder, how is it possible that the Flemish people let something like that happen? Why do we allow all this foolishness? Csodálkozhatnánk, hogy történhet ez meg? Miért engedték a belga emberek, hogy ez idáig, hát a flamand emberek, hogy ez idáig fajulhasson? Now this is interesting, I think, because Hungary always gets these insults that you do not respect the human rights. Ez azért érdekes, mert mindig a magyarokat piszkálják, hogy a magyarok nem akceptálják az emberi jogokat. First of all, there are the mass media in Western Europe. Először is ott van a tömegmédia Nyugat-Európában. They are completely controlled by the state. Teljesen az állam kontrollálja a tömegmédiát.
A fősodrású médiát. And in this context, I always tell people, in Western Europe we do not have a brutal dictatorship. There is no secret police storming in, beating you with a stick. It is not a brutal dictatorship. Mindig azt mondom, hogy Nyugat-Európában nincs egy brutális diktatúra, tehát nem jön be a titkos szolgálat vagy titkos szervezet, és nem veri el az embereket, tehát nem így működik. What we have is a subtle dictatorship. Tehát nekünk egy nagyon szubtilis, finom, árnyalt diktatúránk van. They tell you, you feel free to express your opinion. You can say whatever you want. Azt mondják, hogy nyugodtan elmondhatja a véleményét, azt mond és azt tesz, szólásszabadság címén, amit akar. But if you express an opinion that is critical for mass immigration or for Islam, then, as a journalist, you will lose your job. Abban az esetben, hogyha az izlámot vagy a tömegmigrációt valaki kritizálja, abban a percben elveszti az állását, mint újságíró. If you work for the state, you will miss that promotion. Ha valaki az államnak akár hivatalnokként dolgozik, elveszti az előrejutás lehetőségét. If you publish books, you will not find an editor anymore. You will not find your books in the stores anymore. És ha valaki könyveket ír, akkor nem fog találni egy kiadót, egy könyvkiadót, vagy könyvesboltokat, ahol a könyveit árulják, vagy aki a könyveit megjelentetné. And if you are a politician, you will not be invited for television programs anymore, and you will not be present in media anymore. You will simply disappear. És hogyha valaki egy politikus, akkor többet nem hívják meg a televízióba, nem fog az újságban cikk vele megjelenni, egyszerűen eliminálják, olyan értelemben, hogy eltűnik a képernyőről, eltűnik a médiákból. We had, and we still have in Flanders, a strong patriot party. It was called the Vlaams Blok, and it is called now the Vlaams Belang. Nekünk van egy patrióta pártunk, amit Vlaams Bloknak hívtak, és most pedig Vlaams Blanknak hívnak. Flamand érdek, köszönöm. Now, even with all this propaganda from the media, this party succeeded in getting 25% of the votes in 2004. Ennek az ellenpropagandának eredményeként mégis, vagy ennek ellenére is, can you repeat that, please? So in 2004, they reached 25% of the votes. Tehát 2004-ben a szavazatok 25%-át kapták. At that point, they decided this becomes dangerous for the system. És akkor eldöntötték, hogy na ez most már veszélyes a rendszerre. So they brought the party for so-called racism for the first court. És ezért a pártot beperelték első fokon a bíróságon. There, the party went free. És az elsőfokú bíróság a pártot nem ítélte el, szabadon engedték. So they tried again. They brought the party for the second court. És utána újból a második szintre is tovább vitték, és a következő magasabb szintű beperelésnél megint elengedték. And the party went free again. Megint elengedték. Igen. So they tried again, the third time. És a harmadszor is akkor újból megpróbálták, és újból beperelték a pártot. And now the party was banned. És a harmadik alkalommal a pártot elítélték. Betiltották. And remember the subtle dictatorship? 3 months later, the judge who banned the party was promoted to the Supreme Court of Belgium. És a finom, szubtilis metódusként 3 hónappal később az a bíró, aki a pártot betiltotta, a magasabb pozícióba került, a legfelsőbb bíróság bírája lett. So if I read today in the press in Western Europe that
the justice is not fair in Hungary, I always have a good laugh. És amikor azt hallják, vagy azt olvassuk, hogy a magyar törvényhozás nem fair, akkor én csak egy jót tudok nevetni rajta. Before this interesting audience of people who are working with law, I think it is also interesting to point that it is not only in Belgium that all the foolishness is originating. Tehát tudomásul kell, hogy nem csak Belgiumból származik ez a probléma, ez az őrültség. In Strasbourg there is also this monster, this European Court of Human Rights. A Strasbourgban az Európa emberi jogok, na mondjad ezt? Emberi jogok Európai Bírósága. Megvan. Az is egy ilyen probléma. 3 years ago, we were able to catch a terrorist who is called Trabelsi. He wanted to make a major terrorist attack, kill many people in a US military base in Flanders. 3 évvel ezelőtt a rendőrség elfogott egy Trabelsi nevű embert, terroristát, aki az Amerikai Egyesült Államok ellen készített terrortámadást. Egy amerikai katonai bázis ellen készített terrortámadást. At that time, Belgiumban, bocsánat. the Belgian services were able to catch him, and because the victims who we wanted to target, he was extradited, he was delivered to the US of A. És a belga rendőrség ezt a Trabelsi nevű bűnöző terroristát elfogta, de mivel a támadási célpontja Egyesült Államok ellen irányult, ezért kiadták az Egyesült Államoknak. Now recently, the state of Belgium was condemned by this European Court of Human Rights to pay to the terrorist 90,000 euros. És most nem régen azért, mert a belgák kiadták ezt az Egyesült Államoknak ezt a terroristát, ezért az Európai Jogok, Emberi Jogok Európai Bírósága 90,000 euró büntetést szabott ki a belga államra. Why? Because by sending him to the USA, maybe he won't get a fair trial there, so thus his human rights are violated. És az emberi jogokat megsértette Belgium, mert talán az Egyesült Államokban nem fog méltó és tisztességes eljárásban részesülni. I, as a lawyer, usually have respect for judges because although there is political pressure, most of them try to do an honest job. Én, mint ügyvéd, a bírókat tisztelem, mert a legtöbbje a legtisztességesebben végzi a munkáját. But these judges in Strasbourg, they are not promoting human rights, they are making a perversion of human rights, and I cannot respect those judges. De ezek a strasbourgi emberi jogi bírók, ezek nem az emberi jogokat védik, hanem ezeket kifordítják, elferdítik, ellene dolgoznak. Now for my closing remarks, closing remarks, I would like to stand up for a moment, if you let me. I realize I have not given you a positive view on my country. Engedjék meg, most fölállok, és azt érzékelem, hogy nem adtam az országomról egy pozitív képet önöknek. But I can assure you, all of this does not change our commitment as Flemish patriots to tell the truth and to stand up for what is right and what is just.
nem tudom lefordítani. Tehát, sorry. Tehát, igen, mindez nem fog megváltozni, és a mi elkötelezettségünk, mint flamand patrióták olyan erős, hogy mi az igazságért fölállunk, és azért küzdünk. I am proud to say that we Flemish patriots are ready to continue the fight. Flamand patriótaként büszke vagyok mondani, hogy mi készen vagyunk a harcra. I am happy to stand next to my patriots in Germany, in the Netherlands, in France, and here today together with you in Hungary. Büszke vagyok, hogy a német, a francia és itt most a magyar patrióták mellett állhatok. My land, this land, your land, our lands will never be the lands of Islam. Never. A mi országunk, az önök országa, a mi régiónk Európa soha nem lesz iszlám. This is our birthright. This is the land that is given to us by our forefathers. Ez a mi születési jogunk, ami őseink által ránk testált jog. This is the land of which we got the responsibility to hand it over to our children and our grandchildren. A mi felelősségünk, hogy ezt az országot mi átadjuk majd a gyermekeinknek és az unokáinknak, mint ahogy mi is kaptuk az őseinktől. We are the indigenous people of Europe and we are ready to defend it. Mi vagyunk Európa benszülöttjei, és készek vagyunk ezt megvédeni, a mi hazánkat. So I am proud to say, long live Flanders, the country of the Flemish. Büszkén mondom, hogy Isten éltesse hosszan Flandriát. Long live Hungary, the country of the Hungarians. Isten éltesse Magyarországot, a magyarok országát. And long live Europe, the continent of the Europeans. Thank you. Isten éltesse Európát, az európaiak kontinensét.